Üdvözöllek titeket, sziasztok! Rambopunk vagyok, és ma este egy tutoriált hoztam el nektek. Ez egy ingyenes szerkesztőprogram, ajánlom mindenkinek. Az a neve, hogy Snapseed, a Google által van fejlesztve. Nem egy professzionális program, ez egy hobbi program. Nem tud mindent, mint mondjuk egy Lightroom, de cserébe nem fizetős, hanem ingyenes. Egy telefonnal lőttem nektek egy képet. Ezt a képet fogjuk megszerkeszteni, meg a múltkorit, amit a buszos képet, amit alulról lőttem, csak hogy lássátok, hogy azért lehet ezzel a programmal is dolgokat csinálni. Elindítom a felvételt itt, nem olyan egyszerű. Na, csak el fog indulni egyszer. Na, mint látjátok, itt vagyunk benne a telefonba. Egyes villamos, Tátra, Szentlélek tér. Megcsináltam az első hibát, amit mondtam, hogy ne tegyétek, és szembefénybe lőttem a képet, de nem baj, most legalább látjuk, hogy mit lehet vele kezdeni, ha mégis ez történik. Kicsit szomorú, mert ha de mondjuk 2 órával később megyek, gyönyörű szép fények voltak, úgyhogy sajnos ez így jött össze, de fújt a szél, amúgy sem mászkáljunk most sokat kint, boltba felemenet lőttem én is a képet. Nézzük, van először egy ilyen, hogy Lux, ha ti letöltitek, nektek magyar lesz, csak az én telefonom angolra van állítva. Nézzük, egy ilyen Lux, itt filtereket lehetne rárakni, én ezt most nem fogom erőltetni, az olyasmi, mint az Instagram, mi most kicsit mélyebbre megyünk, a Tools-ba lesz egy ilyen Tune Image, ezzel lehet finom hangolni, és itt fogjuk az opciókat először megnézni. Itt a Brightness, a fényesség, föl le, igazából semmi más nem csinál, fényesíti a kép minden pottját, vagy sötétíti. Tényleg semmi extra. Én ezt nem is nagyon szoktam használni, néha. Kontraszt. A kontraszt, az semmi más nem csinál, mint a fényesebb pixeleket fényesebbé teszi, a sötétebbeket pedig sötétebbé. Tehát ezzel kontrasztot adva a képnek. Én ezt egy picit meg fogom emelni, mivel én általában Alexpózok, ezért ez nekem sötétíti a képet, úgyhogy óvatosan kell használni. Na, saturation, tehát a terítettség, ez a színesség meget fogja jelenteni. Látjátok, ha maxra húzom, akkor nagyon színes lesz, ha meg minimumra, akkor gyakorlatilag eltűnik a szín a képből. Ebből egy kicsit adunk rá, mert ez a kép tud használni egy kis szint. Ambience, na ez más, nagyon szerkesztő programban ezt nem láttam. Ez a leírás szerint pont az ilyen backlit, tehát az ilyen hátulról lőtt képekhez jó. Picit meg is emeljük, és mint látjátok, hopp, előtűnt a villamos, és egészen jól is néz ki. Aztán highlights. A highlights az nem más, mint a legfényesebb részei a képnek, tehát a csúcsfények. Ezt fölemelem, akkor csúnyán kisüti az eget, de egy picit, ha nagyon lehúzom, akkor ilyen érdekes lesz az ég, ezt én annyira nem alkalmaznám. Egy picit viszont mindenképp leveszünk belőle, hogy javítsunk a helyzeten. Shadows, na ez meg ennek az ellentéte. Fölemelem, akkor az árnyékokat megemeli, ha lesúsztatom, akkor az árnyékokat elsötétíti. Ezt egy picit megemelem, hogy egy kicsit jobban látszódjon a villamos, és így megkezd is kialakulni a képünk. Warmth, melegség. Emeled, sárga lesz a kép, csökkented, kék. Kis melegséget adunk a képnek, az annyira nem fog neki ártani szerintem. Pipa, szupi, details, tehát részletek. Na itt van egy ilyen struktúra, structure. Ez elég érdekes dolgokat tud csinálni, hogyha felemeled. Amúgy én szeretem ezt a külsőt, de ez nem egy jó kép így. De egy picit mindig adhatunk rá. És akkor sharpening, élesítés. Most kicsit belenagyítok. És itt látszik a BKK logón, hogy szépen lassan előkezd jönni, meg a Budapest felirat is szépen. Na, ez megvan. Akkor nézzük, mi van még. Curves, tehát ez tulajdonképpen annak a vonalnak az eleje, most mozgatok a fényesebb részeket, változtatja. Picit lejjebb húzunk, de csak egy nagyon picit. Annyira nem. És akkor a sötétebb, tehát a lenti része pedig a sötétebbeket, ezzel tudsz egy kis ilyen matt, retro érzést adni neki. Most adunk is rá egy picit, csak óvatosan, mert picit lehúzzuk az itteni részt. Általában ezzel egy ilyen S alakot próbálunk meg elérni. Most úgy nagyjából, ahogy nézem, össze is jött. Na, alakul ez a kép szerintem. És akkor lássuk
White balance, fehér egyensúly, erről beszéltem régebbi videókban. Ez JPEG kép, úgyhogy ez most nem nyúlunk. Hozzáteszem, ez a RAW fájlokat is tud elvileg. Nem kezeli olyan jól, mint a Lightroom, de tud megvágni a képet. Telefonos képet ne nagyon vágjunk, de azért picit most ebben az esetben kivételt teszünk, mert egy, elfér azért valamennyi vágás, kettő pedig szerintem most dob a képen. Na. Rotate-tal forgatni tudnánk, a perspektívával dönteni tudnánk a képet, az expand-del bővíteni tudnánk. Na ezt az opciós szinte sosem fogjuk használni, mert ilyen automatán generált és tényleg nem az igazi. Selektívvel viszont egy területet tudunk kijelölni, mondjuk itt a villamos elejét, picit összébb húzzuk a területét, még egy kicsit, igen, és ha a brightness mondjuk felhúzom, na most nem lett elég nagy a terület, ha a brightness-t felhúzom, akkor elvileg sötétíti vagy világosítja a területet. Itt adhatunk is egy kis fényt a villamos elejére szerintem. Igen, ez így mondjuk jól néz ki, tudnánk még a kontraszton, a fényes vagy a szaturáción, tehát a terítettségen és a struktúrán is változtatni, most ezt nem fogjuk megtenni, ezt mindenki otthon kísérletezze szépen ki. Aztán, ami még jó, a healingről beszélek később, és van egy ilyen opció, hogy lens blur, tehát ez egy ilyen homályosítás lesz, ezt egy kicsit széjjel húzom, hogy azért a villamos szép éles maradjon, és a blurt is kicsit visszaveszem, de ha látjátok, ha nagyon fölveszem, akkor elmossa gyakorlatilag a képet, de azért ez így elég látványos, és látszik, hogy így belenyúltak, de egy kicsit adunk csak rá, akkor ez egy ilyen nagyon szépen ilyen kicsit rejtve fogja az egészet megtenni, és szépen kiemeli a villamost. Ezen felül még tudunk ráadni vignettálás, ami ugye nem más, mint a szélek besötétítés, ezt automatán be is adta egy kicsit, de most ennyit nem fogunk, csak egy nagyon picit, így. És akkor azt hiszem, meg is van a képünk. Szerintem igen, ez így jó is lesz, el is fogom menteni, és akkor megnézhetjük az előtte-utánát. Szuper, ez volt az előtte kép, és ez lett belőle. Szerintem elég pöpesz lett a végeredmény, ahhoz képest egy ingyenes programot használtunk. Csak hogy lássátok, itt a múltkori kép, a buszos. Ezt gyorsan megszerkeztem. És látni fogjátok, hogy azért lehet ebből a programból dolgokat kihozni, egy kis szint adunk rá, mert az nem állhat. Az Ambience segít itt is egy picit. Highlights-ot levesszük, egy pár felhőt az ott elő is hozott. Az árnyékokat is egy kicsit föl. Alakul, már egész szép a képünk. Egy kis melegséget is adunk a képnek, mert ennek megint csak jól áll. Megnézzük a struktúra, mit tesz. Na ezt nem ajánlom. Általában egy csúszkát ne húzzatok a végéig. Ritka esetben lehet, de nem ajánlom. De egy kis struktúrát adunk neki. Az élesítést ezt adunk rá szépen, mert ezt kicsit a telefonnak a szenzora nem egészen olyan szupin rögzíti a dolgokat, mint ahogy kéne. Nem mellesleg mindkettő telefonos kép. Na, nézzük. A detailsben voltam. Kicsit itt még a görbék, ez a curse. A görbéket egy picit megszerkesztjük. Picit. Így mondjuk. Igen, ez így tetszik. Nagyjából így fog kinézni a képünk. Még erre is adhatunk egy pici vignettálást. Ugye meg is mutatom. Na, beadta automatán. Még erre egy kicsi extrát is adhatunk, mert ennek a képnek pont pöpecül el. És megmutatom, hogy mire jó a healing tool. Ez fontos lehet. Például ez a kő, amit itt láttok, kijelölöm, és eltünteti. Ezt a kis növényt is el tudja. Szóval ilyen apróságokra jó, ha valami nagyobb dolgot akartok eltüntetni, mint ezt a növényt, akkor már nem ezt használnám. Mint látjátok, némi katasztrófát okozott, úgyhogy ezt vissza is vonjuk. De ezzel lehet például szemetet tüntettem el például képekről ezzel az opcióval. Szerintem egyelőre ennyi elég ennek a szerkesztésnek, rengeteg más opció van, mint látjátok. Szerintem akkor ezzel meg is vagyunk. Elmentjük, és ugye meglátjuk, mit szólunk a képhez. Ez az előtte, és ez az utána.
Szerintem azért elég köpesz lett, még ahhoz képest egy ingyenes programmal is csináltuk. Úgyhogy le is állítom itt a felvételt, ha a program is úgy dönt. Na, és akkor még ennyit elmondva az egészhez, hogy tehát mondtam ingyenes, ha jól tudom, számítógéphez is elérhető. Ezt a képet, amit most lőttem, ezt a tátrás képet fel fogom tölteni itt egy Drive linkre. Töltsétek le, szerkesszétek meg, kíváncsi vagyok, mit hoztok ki belőle. Ez nem egy jó kép, tehát ne legyenek tévképzeteitek, de kíváncsi vagyok, mennyit tanultatok a videóból. Annyit még érdemes megemlíteni ezen felül, hogy az opciókon belül vannak még más opciók is, tehát a Toolsnál is láttátok, hogy megnyitottam a fine tuningot, vagy a tuningot, több opció volt itt is. Én ajánlom, hogy azért ássátok bele egy kicsit magatokat, csak nincs annyi idő a videóban, hogy mindent elmondjak, hogy mi mit tud, de mint látjátok, így azért lehet okos dolgokat csinálni. Remélem elégedettek vagytok ezzel a mai tutoriállal. Használni is fogjátok, már aki eddig nem szerkesztette a képeit. Nem egy Lightroom, tudom, de azért szerintem egy elég ügyes program. Ha esetleg Lightroomot akartok, és mondjuk ingyenes módon, hát Lightroomban nincs ingyenes, de szerintem ha rákerestek, hasonló programok vannak. Én még ahhoz annyit szeretnék elmondani, hogy ha kerestek ingyenes alternatívát a Lightroomhoz, akkor olyat keressetek, ahol a színeket külön tudjátok állítgatni, mert az rengeteget dob a szerkesztésen, az én szerint véleményem szerint. Ne feledjétek, kép lent a leírásba, töltsétek le, szerkesszétek meg, osszatok meg velem az Instagramon, vagy itt kommentbe meg fogom nyitni a linket, mindegyiket megnézem. Aztán legközelebb jelentkezek majd, valószínűleg megint egy terep van, de ezt még nem ígérem 100%-ra. Addig is, amíg legközelebb találkozunk. Sziasztok!